Vigyázz a flash-nek. Anyád! Oszkár, kocsitól? Egy portus. Lovas vagyok, de ne blokkolj már be a kurva anyád! Bocs. Másik side. Ez kiszopott és ez meg. Anyám. Menjél csumi szaladj. Keci. Bocsánat. Nekünk? Egy szó. Hogy forszoljunk, mert én tudok venni Tech 9-et, azzal is próbálkozok Vettem majd. egy digrit. Nem tudom, bazd meg, amíg nem öltök meg, bármilyen fegyver lehet nálatok.